Sziasztok! A mai videóban azt szeretném elmesélni nektek, hogy miből is áll egy illusztrátornak a munkája. Amikor valaki egy szakmát töri a fejét, vagy azon gondolkozik, hogy szakmát vált, akkor a lehető legfontosabb dolog, amit tehet, az az, hogy mindent elkövet annak érdekében, hogy mindent megtudjon arról, hogy ez a szakma miből is fog majd állni később. Nem is feltétlenül az iskolákról, vagy a képzési lehetőségekről kell mindent megtudnia, hanem arról, hogy mit is fog csinálni nap, mint nap. Ebben szeretnék nektek segíteni egy kicsit, hogyha azon gondolkoztok, hogy illusztrátorok lesztek. Itt a YouTube-on már egy csomó videóblogot készítettem, ezeket linkelem ide a sarokba és a leírásba is elhelyezek néhány linket. Ezekből úgy nagyjából kiderül, hogy hogyan telik el egy-egy napom, de fontosnak találtam, hogy egy kicsit átfogóbb képet is kapjatok arról, hogy miből is áll egy illusztrátor munkája. Persze a munkámnak a legkézenfekvőbb része értelemszerűen, hogy illusztrálok. Na de miből is áll ez? Egyrészt dolgozom ügyfeleknek, ezt úgy kell értenetek, hogy ügyfelek kérésére illusztrációkat készítek. Ilyen voltak például a mesekönyvek, amikhez a kapcsolódó videót szintén ide linkelem, illetve amikor a DM határidő naplóját illusztráltam, vagy esküvői meghívókhoz szoktam illusztrációkat készíteni. Illetve emellett én foglalkozom tervező grafikával is, van egy ilyen végzettségem, tehát logókat, arculatokat is tervezek. Persze szigorúan véve ez nem tartozik egy illusztrátor munkakörébe, de én úgy érzem, hogy jól esik ez a változatosság néha. És akkor a másik nagy csoport, hogy személyes projekteken dolgozom. Ez alatt olyan képeket kell értenetek, amikkel nem mások bíztak meg. Ennek igazából két célja van, az egyik, hogy bővítsem a portfóliómat, a másik pedig, hogy ne égjek ki. Amikor az ember sokat dolgozik ügyfelekkel, akkor egy csomószor előfordul, hogy olyan változtatásokat kell csinálni egy-egy képen, amik igazából az én esztétikámmal nem egyeznek meg 100%-osan. És hogyha az ember kizárólag ilyen munkákon dolgozik, akkor ebben nagyon bele lehet fáradni. Jól esik néha olyan dolgokat készíteni, amik kizárólag az én ízlésemnek kell, hogy megfeleljenek. És ez azért is hasznos, mert így a portfóliómba kerülő munkák végig az én esztétikámat fogják közvetíteni, és előbb-utóbb olyan ügyfelekre fogok találni, akik pontosan ezt az esztétikát keresik. A másik ilyen személyes projekt, amikor a webshopomhoz tervezek vagy készítek termékeket, illetve az én márkámat, a brandemet építem. Nálam ez a webshop téma annyira még nem fejlett, de dolgozom rajta, hogy minél több termék kerülhessen a boltba. Gyakorlatban egyébként ez az illusztratív munkarész úgy néz ki, hogy festek, szkennelek és utómunkázom a képeket. A második fontos része a munkámnak, hogy én márkát építek, tartalmat gyártok. A legtöbb illusztrátor ma már több lábon áll, nagyon helyesen, és ennek része az, hogy saját márkájuk is van. Ez azért lényeges, mert ha valami miatt kevés a megrendelés, akkor ez a direkt közönség az, akik tudnak minket támogatni, akár egy lájkkal, akár egy megosztással a potenciális megbízók elé tudják tárni a munkánkat. Szerintem, hogyha a mai világban valaki illusztrátornak készül, akkor az én márkaépítés az egyik legfontosabb dolog, amit tanulnia kell. Ennek megfelelően én is elég sok időt töltök tartalomgyártással. Ide tartozik például, hogy fotózok, tehát befotózom a munkáimat, megszerkeztem a képeket. Illusztrátorként az egyik legfontosabb platform, amin kommunikálok, az Instagram, ahol nagyon fontos, hogy szép fotóim legyenek, amiket egyébként aztán fel tudok használni a portfóliómban vagy a Facebookon is. Emellett én blogot írok, két nyelven. Számomra ez az egész biznisz a blogírásból indult ki, nagyon szeretek írni, megosztani a tapasztalataimat és látni azt, hogy ez embereken segít. Úgyhogy én továbbra is folytatom a blogírást, és a blogom linkjét megtaláljátok a leírásban. Emellett ugye videót veszek fel, a videókat meg kell szerkeszteni, majd feltölteni őket ugye a YouTube-ra. Emellett keresek hashtageket és keresőszavakat, tehát úgy próbálom a tartalmamat előállítani, hogy ezt az algoritmusok szeressék, és minél több ember elé tárják a munkámat. Emellett hírleveleket is írok, szintén két nyelven,
mert én úgy gondolom, hogy ez a legdirektebb módja a kommunikációnak a közönségemmel. A közösségi média egy nagyon szuper dolog, és nem is akarom lehúzni ennek a jelentőségét, de amint azt már láttuk, az algoritmusok bármelyik pillanatban dönthetnek úgy, hogy én máról holnapra nem fogom elérni a közönségemnek az 50-70 vagy akár 80%-át is, míg hogyha e-mailben kommunikálunk, akkor ez egy teljesen direkt kapcsolat, amit semmilyen algoritmus nem tud befolyásolni, ezért igyekszem időt és energiát szánni erre a kommunikációra is. Igazából igyekszem veletek minél közvetlenebbül kommunikálni, úgyhogy ez a sok marketing tevékenység lehet, hogy kicsit megrendezettnek tűnik, de az az igazság, hogy muszáj vállalkozásként tekintenem erre a bizniszre, és beépíteni a marketing tevékenységet is a napi rutinomba, különben teljesen szétesne az időbeosztásom. Persze nem kell mindenkinek blogot vezetnie, meg hírlevelet írnia, de illusztrátorként például úgy gondolom, hogy az olyan vizuális platformokkal, mint az Instagram, mindenképpen érdemes foglalkoznotok. A harmadik nagy munkakör, amivel foglalkozom, az az adminisztráció. Persze ez elég unalmasnak tűnhet, de most így nem tudnék olyan kreatív szakmát mondani, ahol ez elkerülhető lenne. Nekem ilyen szempontból szerencsém van, mert én kifejezetten élvezem azt, hogy a kreatív és ez a kicsit agyatlan tevékenység így váltakozva van jelen az életemben. Különben azt érezném, hogy teljesen kiégnek a kreatív bolyhaim, hogyha mindig csak adni kell magamból. Az adminisztrációs feladatokhoz tartozik például a számlaírás. Ez nem egy nagyon bonyolult vagy lassú dolog, de meg kell csinálni. Ide tartozik, hogy e-mailekre válaszolok. Ez, ahogy telik az idő és egyre növekszik a vállalkozásom, ez egyre több időt vesz igénybe. Ide tartozik, hogy árajánlatokat készítek. Ez az én esetemben egy viszonylag komplex dolog. Igyekszem minél átgondoltabban küldeni az árajánlatokat, mindegyik egyedi, ezért külön kell vele foglalkoznom. Frissítem a weblapomat és a portfóliómat. Ez egy nagyon fontos dolog, amit az utóbbi évben egy picit elhanyagoltam, de nagyon lényeges, hogy mindig a friss és legjobb munkánk legyen a portfóliónkban, hogy a potenciális ügyfelek ezzel találkozzanak, amikor a weblapunkra tévednek. És én ide sorolom azt is, amikor reklámokat időzítek be, például a Facebookon. Néhány Facebook eseményt meg szoktam tolni egy-egy hirdetéssel, hogy egy kicsit jobban fussanak. Ez sem egy túl bonyolult dolog, de meg kell csinálni. A negyedik lényeges eleme a munkámnak, hogy tanítok. Ha nem tudjátok, havonta 2-3 kezdő akvarell workshopot is szoktam tartani. Ha érdekel titeket, akkor teszek erről linket a leírásba, ott minden aktuális workshopomat megtaláljátok. Ez nekem általában egy fél napot vesz igénybe, tehát egy workshop, de ebben nem tartozik bele, hogy bizonyos workshopokra én veszem meg az alapanyagot, én szervezem, én számlázok, stb. Egyéb workshopokat megszerveznek helyettem, ott értelemszerűen csak az oktatás az, ami időt vesz igénybe. Az utolsó fontos csoport, amivel foglalkozom, az a kutatás. Már 5 éve foglalkozom illusztrációval, 2 éve pedig teljes állásban, de még soha nem éreztem azt, hogy nyugodtan ülhetnék a papírjaimon, és várhatnám, hogy zuhognak rám a megrendelések. Folyamatosan keresem az új lehetőségeket, mind üzleti, mind kreatív téren. Maximálisan hiszek egyébként az élet hosszig tartó tanulásban, és sohasem éreztem azt, hogy elértem volna egy végcélt, vagy hogy egyáltalán lenne egy ilyen végcél, amit el kell, hogy érjek. Példaként most éppen egy webshop működéséről gyűjtöm az információkat, szeretnék egy saját webshopot felépíteni, illetve járok egy fotós képzésre is, csak hogy egy kicsit bővítsem a látókörömet. Az elmúlt 5 évben mindig volt olyasmi, amiben úgy éreztem, hogy fejlődnöm kellene, és nem hinném, hogy ez a jövőben változni fog. Folyamatosan gyűjtöm az információt, akár online marketingről, az illusztrációról, mint szakmáról, vagy akár olyan elmondt fogalmakról, mint a kreativitás. Na most, van ez az 5 terület, az illusztrálás, a márkaépítés, az adminisztráció, az oktatás és a kutatás. De mennyit foglalkozom melyikkel, tehát mennyi időt töltök az egyes munkarészekkel? Erre a kérdésre azért nagyon nehéz válaszolni, mert ez nem úgy működik, hogy egyetlen napon belül foglalkozom mind az 5 területtel, és el tudom kezdeni méricskélni, hogy vajon hány órát töltöttem ezzel vagy azzal a tevékenységgel. Nekem ezek inkább fázisok, tehát akár 1-2 hét is el tud úgy telni, hogyha éppen kreatív fázisban vagyok, hogy mindent félreteszek és csak a festéssel foglalkozom.
Persze van, amit nem lehet odébb tolni, az e-mailekre például jobb minél hamarabb válaszolni, a számlákat is azonnal meg kell írni, de igazából ez a szép a szabadúszásban, hogy egy kicsit lehet tologatni azt, hogy mikor mivel szeretnék foglalkozni. Ha nagyon nyomtok, akkor valami ilyesmi típusú diagramot tudnék felállítani. Látszik, hogy messze magasan adminisztrációval foglalkozom a legtöbbet, nagyjából így az időm 45%-ában. Én viszonylag sok időt töltök tartalomgyártással is, úgy satszolom, hogy az időm 20%-ában írok posztokat, lövök képeket. Az oktatás és festés nagyjából 15-15%-ot emésztenek fel, és így marad 5% a kutatásra. De ezt körülbelül egy év viszonylatában érdemes nézni, ugyanis például amikor a mesekönyveket illusztráltam, akkor ez az egész ment a levesbe, és szinte egy hónapig más csináltam, csak az illusztrációval foglalkoztam. Szeretném hozzátenni, hogy ez az arány ez mindenkinek más. Sokan nem foglalkoznak oktatással, a tartalomgyártás sem kell, hogy ennyi időt emészen fel, az adminisztráció egy része pedig hosszú távon delegálható. Az oktatás kivételével viszont azt mondanám, hogy ha illusztrációra adjátok a fejeteket, akkor mindegyik területtel kell valamennyit foglalkozni, még hogyha más arányban is. Hát azt hiszem, hogy ennyi volt ez a mai videó, hogyha tetszett, akkor légy nyomjatok egy lájkot, és kövessétek a csatornát itt lent, hamarosan újabb videóval jelentkezem. Addig is vigyázzatok magatokra, és legyetek kreatívak. Sziasztok!